itt van az anyagkendő, amit szántál nekem? Okosan teszed, barátunk, megházasodol. A szabad életnek is vannak láncai, kiváltva, ha öregszik az ember. Az örökös dínom nálam is csak bánom már lesz. Tavaly télen úgy eluratkoztam, hogy a öreg gazdaszonyomnak kellett előtte csörögni. Aztán a familiára is így elmegkör, úgy is vakart vagyok. Aztán a házi becsület is kér. Okosan. Én szeretem, ha a szívek úgy össze-vissza fonódnak. Tudom, uraságaim is nem sokára egybe kellenek. Úgy? Össze is illenek ám. Az összeg még férje jött, akkor ismerte a grófot, és az öreg, mint öreg örömi tanácsos meghallánk. Az özvegyel elmaradt fél uradalmat, kommasszálta a grófval. És együtt költöztek be a városba. Azóta én vagyok itt az úr. Igen, soká halasztják azt a menyegzőt, hisz az öreg örömi tanácsos már két esztendeje, hogy meghult. Tudja, mit gondolnak? De hogy szeretik egymást, az bizonyos. Az olyan bizonyos, mint hogy téged Bibi szeret. Nem azért mondom, hogy én neveltem, de a lány ügyes, fürge, eszes, és hidd el, szereti. Úgy van hát Manóba, hogy mióta célomat tudja, hol a rendes. Előbb csak enyelget velem, de most, ha rákacsintom, elfordulunk. Eltettet is. A leány más mutat, más érez. Minap is mondál, ez a mokány valóságos angyal. Angyal? Már azt ugyan magam sem hiszem, de lássam, ha hozzátesz. Lánomom szerint jövő héten készfogót tartunk. Két hónap múlva esküszünk. És te feleséget kapsz. De olyat! Azonban hagyja cserélj maga magát. Jobb is lesz, mert neked úgyse hiszed. Hanem a jegyaránék ilyen végezünk előre. Légy derék új ember, stír olyan summát, hogy magam is előbbiek vele. Hé, te macska cápa! Hát te a hugodra is alkudni akarsz, hogy a zsidó vagy a piúra? Abból semmi se lesz. Ha megbecsül, minden emővé. Különben, Isten hozzád kapufa. Aztán tőle szeretném állni azt hallani, helyre hozzá. Itt jöjj éppen. Hely, Lindi, Lindi! Éppkora csodédet látni. Szólj, igazad! Mondd, amit én akarom. Lelkem, nem csuklod. Éppen magát kostáltuk. Hallja csak, ez a bárki azt mondja, hogy engem szeret. Igaz? Te is felfogom a fül, nem kérő. Igen. Mondj igen, mely baj lesz. Ugye szereted ezt a jó urat? Igen. Úgy,
Ahogy, ne neked, elsüllyedt a szekér. Többet kell még, te boldog bűnlegény. Nem látod, hogy zavarban van? Szólj, Lidi. Mit szóljak én meg, bátyám? Rövid emlékezete van, galambom. A szerelmesen hosszabb, fogjunk kezet, váljunk szép. Én szeretem, mint fele barátomat. Azt annyit tesz, mint hogy a feled akar lenni. A barátság ráadás. Úgy értetted? Bátyám értette úgy. Én nem szoktam olyan mélyen gondolkodni. Én minden embert szeretek. Na, azt kikérném magamnak, ha a feleségem lenne? No, csak ne süssöd a szemét, majd megegyezünk. Úgy is dolgom van most. Mit mondasz? Sokat látsz, én meg semmit. Ennek következések ismét csak sem. Csak vidd rám a dolgot, hanem a jegyajándék iránt értekezzünk. Így derék és szép lányért, kár van a fősvédkel. Elmentek. Én nagyon sírnám magam, ha ez nem volna puszta föltétel bátyámtól. Hú, ez a vadember lenne az enyém. Inkább, Isten bocsáss, kontrasztomot szalasztottam. Lidi, kedves édesfiú! Én szomorú vagyok ele. Atyád ilyen rám ijesztett. Bokánya, ne búsulj, semmi sem lesz abból, hisz az öreg úr mindig tele van plánunkban, s egyet sem végez. Ő akarja, ne szeressük egymást, nekem pedig lehetetlen tudunk fogadni. Én meg egy hajszállal sem legyek jobb nálam. Keményen megtölte együttlétünket. Én pedig száz emberkön is együttlétünket. És én el nem hagylak. Már megint együtt vagytok? Egyszer többet tegyen meg, én mit parancsoltam? Lidi, te mennyasszony vagy, s régen. Most menj! Te Lidit szereted, de én haragszom. Szeretem, mint édes testvérem. A testvéri szeretetnek nem szükség összebújkálni, sugdózni. Egymásra nézni, hogy melegen, hogy tüzessen. Én mondom neked, vesti fejedből. Mind jó lenne, ha kivethetném a szívből is. Hagyd békét a szívnek! Én nem szenvedhetem azt a szívkiáltást. Én nem bántanám, csak ő hagyna békét. Aztán édesatyám, miért akarja szerencsétlenné tenni azt a szegény Lidit? Gazdag, nőzős szerencsétlenség! Látszik, mi kevéssé ismered a világot. Te utcánál maradj. Jaj, nekem! Mi bajod? Megbetegszem, ha rá gondolok is. Meggyógyulsz, ha jószágát megismered. Nagyon beszélne! Életre hoz anya! Anyám lehetne! Annál jobb, meg kell félned. Édesfiam, most hallgass, mert én úgy akarok. Majd, ha bizonyos időt megérsz, meglátod, hogy a gazdag redő jobb a szegény sima képnél. Különben is én utálok minden érzelgést. Azon felül írtam is Márcs utcának, hogy eljövök házműznézőben. Ha meg kell lenni, hát nem tehetek róla. De időt csak enged édesatyám gondolkodásra. Mennyit? Legalább 30 esztendőt. Hey, gonosz fiú! Fiatal voltam, én is a szélhátán jártam házasodni. De most egy okos plán. Az mindent felül. Inspektor úr! Antal, honnét? A városba jöttünk, én és oda. A gróf? A te ringettét. Honnét a meglepetés? Mi haragosan jöttünk. Hát te haragszol, azt nem bánom. De szólj, mi hozta a grófot? Itt maradt? Tegnap előtt nagy mérgesen hazajött. Néhány sóhajtott, leült, írt, és engem az asszonysághoz küldött, ki szinte komoran nézett a levélre. Tegnap előttünk, és majd vagyunk. Tessék a klubhoz menni. Mindjárt, mindjárt. De Antal, összekerültek az urasságot. Miért, mikor és hogyan?
Azt is szokták, az asszonyság naponként jobban megizelte a városi mulatságot. Az én uram meg naponként inkább elvonatkozott. Én úgy vélem, keményen összezendültek, és elváltak. Értem, értem. Nem kis szakadás. Semmi, semmi. Felmegyek. Antal, az asszonyság nem üzent semmit? Semmi. De az ő házában is nagy volt az ő zavar. Még a dolgot pont így kitanulom, neutrális maradok. Jel a grófhoz! Ugyan okosan tette a gróf, hogy eljött. Legalább bátyám mellett foglalva sem vettünk őket. Ó, Istenem! Ez a pici nyomszág mennyi galibátokon? Mennél inkább nyugtatom, annál inkább háborok. Kivált eleknél. Úgy csintalankodik, mint csintalan gyermek, ha a tanulást megúta. Elekkel sem szabad szólni. Jól van. Virágokat szedek, szobájába teszem, s azok által beszélek vele. Nagyon örülök, nagyságos uram. Még nem volt szerencsénk. Ezen túl többet múlatok itt. Az asszonyság egészséges. Igen, úgy hiszem. De talán eljön, és udvarunk így zajosabb lesz. Nem tudom. Lehet. Zajosabb, igen. Háború felgeteg szaladása. Talán méltóztatik megszemlődni a javításokat. Úgy nem volánk estek, sok gazdaságbeli plánunk várja kegyelmet. Majd máskor. Fejem most egyéb gondokkal van tele. Szállásom rendén van? Minden, minden. Jól van. Itt én szabadnak és könnyűnek érzem magam. Itt olvasom a természet szentírását, mely nyugalomra komik. Úgy? Tehát ez működ jó hajtancsát? Úgy hát én nem alkalmazkodom, úgyis vendégem érkezett. Vendége? Mokány. Egyik szomszéd földes úr. Nem emlékszem rá. Pedig ő gyakran beköszönt hozzám, vagyis leányomhoz. Tehát lánya is van? Ezt nem is tudtam. Csak fogadott lányom. Különben távolokonom, még boldogult feleségét fogadta örökbe. Mikor nagysád itt volt, még nem tűnt szembe, csak most sem lőtt fel. És Mokány úr a szerencsés imádó? Hát, amint veszi az ember, majd ha meg lesznek öve, összeillenek. És szeretik egymást? Vigyázzon az úr! Kétes örvény az emberi szív. Soká kell az észnek búvárkodni, amíg azt kitanulhatja. Szerelem sokszor csak buboli, és hiúság színezik. Én mondom az úrnak, ritka érzés van. Az én házamban minden érzésnek eszem után kell indulnia. Mokány úrnak szép birtoka van, ugomnak egyedül helyes képe. Ismertesse meg Mokány úrral. Én mélyen az ember szemébe szoktam nézni. S lelkem sugallatén fritmácsolni. Ó, nem kétlen. Ez elbízom magát tekintetében, meglássuk ki ér jól. Derék, őszinte ember. Vajon mit szólj a gyors eltök értelmhez? Tár magában tér, s lemond az ajos életről? Így kellett tennem, megmutatom erőmet. Mely nem hagy magával gyermeknek bárként játszani. Ah, Lina, Lina! Bemásolál, míg a nagy világ töményi elnök állik. Csak ne dörgögjön kell, Tamás! Azért is lárnyázott, beládom az Istenkel uramnak. Ele szarám! Nem elragadott szépség ugyan, de kellemes. Menjél kell, Tamás! Nem, sok, ami sok. A gróf. Tamás. Édes Tamásom, angyali Tamásom, távol tékem, adok borravalót. Mit áll a kisasszony? Minő vita ez? Az úrnak semmi köze hozzá. Tamás, mit beszélkel? Ő nagysága a gróf. Megkövetem szépen. Alig látott itt meg rá. Örvendek, nagyságos uram, hogy tiszteltem. Én Lidi vagyok, az inspektor Huga. És ismer engem, szép Lidi. Igenis, van szerencsém. Időn nagyság utolszor itt volt, még kicsin voltam, csak messziről néztem, ahogy az urak vadász nyújulta. Ez mi baj az öreggel? Kisasszony, minden virágimat összetépik. Mi? A szekvit, a violát. És amit nem tép le,
azt összetiporja. Így gyengéd nyomok, nem ölhetik el a virágot. Dehogy nem, becsüggednek víz azok. És szabad tudnom, mit akar a virággal. A gróf úr. Tehát Mokány úrnak szánta? Most mondná bátya. Annak csak dohány füske. Én több célokra szántam, de... Még titok? Már most nem tehetek róla, hazudnom kell. Ha megmondom, egy ügyének tartnak csak. Én... Minél zavar? Mitől tartasz én célra számítva? Én... Nagyját szavait akartam édesvilágtal tölteni. Engedelmet kérek. Valóban, édeségém, első ismerettségünkre mindjárt kedves testvéreivel akarám fűszerezni. Vegye hálámat szíves figyelméért. Tamás! Ken pedig többé nem erészteni így rátámadni a kisasszonyra. És tudtára legyen az is, hogy ezen túl minden virágimat a kisasszony tettésre. De akár! Elmehet Ken. Bárcsak mérget színe illatja. Még rám támadna. Ezerszer bocsánatot kérek, nagyságos uram, ha miattam bosszankodott. Én már csak tiszteltetni kívántam jó szívét. Most már elhiszem, hogy a lélek túl ebben a szemben lakik. Nagyság, oly kegyes! Örülök, ha jót gondolt felőlem. Én is azt hiszem, hogy előttem egy jó és tiszta életem. Ó, nem vagyok én, jó gróf úr. Lássa, bátyám mindig perel velem, stintalannak nevez. Kivált a Mokány uram valami csintetet, de csak akkor, ha így cselkedik. Ó, hamis ember állod a Mokány, akkor nézd az égre, ha iszik, úgy van. Ó, végjártatlanság. Bátyám azt javalja, hogy szeressem azt a Mokányt. Azt mondja, a szegény lánynak szívese legyen. Pedig nekem van ám. De mit is csevegek hívő előtt? Szóljon bátran, kedves. Magam sem tudom, mint óhajtom úgy bizadalmát. Részvét nem gyorsabb, mint a szokásnak sem hívőse. Részvét? Mi édesen hangzik ez szó? Ezt meg kell jelnem, tehát segíthet ügyemet. A szó tett is kövesse. Itt jöv bátja. Ajánlom magam. Hol lefordulsz, hogy hová mész? Szerencsém van, Mokány urat kezdetem. Haj a lombai! Meg kell mondanom, ne vendéke becsületére válni. Szép virágot nevel. Van ez, hogy szolgáljon. Mi Mokány? Én ismerem az asszonyi szívet. Sőt, meg kell vallanom. Fáradalmai bizonyosan majd kárpótlást nyer. Van ez, hogy szolgáljon. Mokány. Engem úgyse, hát gyerek a mis fájosok fajlódástól. Igen, este. Velek gyomat már tetszik ismerni. Igen, a városban már találkozánk. Örödi az, hogy segnál. Igen, igen. E körben vidám órákat remélek. Nem egy szomszédaimat is felkeresem. Úgy hiszem, jó barátságban vagyunk. Jól teszi a gróf úrra itt marad. Szebb élet is van itt mindenütt a városi hegyes köveket. Ott az embert az a sok, többen sihetel csak úgy komázza, meg egész kis királyka van valami. És azt is lel, zajgó palotákban hiába keres. Szép juhokat! Hátatlanságot! Őszintességet! Az üres órákat vadászattal tűnik. Rókákra menjünk, vagy nyíresbe, vagy jópariban, nyulakat hajtasz. Kérem! Én a könyveket értem. Azokban nem sokat törődöm. Apám sem olvasott, mégis tekintetes volt. Azt mondj, polgár! Tám megpróbálják, hogy sárgat teszik, és idősítek a konzolítók összesére. Beszélsz! Te csicsom vagy! Én rendeltem ide őket. Van el a gróf úrnak nótája? Nem tudnám, azonban csak tessék mulatni. Barátom, lombai. Kellemes sugárt így embernek föl ne áldozza. Ennél jobb szerencsét érdemel. Megfogtam, hisz ez tenka jó lenne. Mit mond az út? Semmi. Azaz, hogy jó lenne, azaz bölcsen szólnak semmi. Szép Fili. Szabad meg is érdem. Örömmel látnám, mint éges, amit megjobbál. Kérem nagyságodat, így csekéség szól sem érdemel. Sőt, inkább így csekéségre szeretik az életet. Ki hitte volna? Új plánú nyílik tegedetem, új világ! Aj, társ! Ez a
jövő van is csak. Szárcsa vérű víző, de utája sincsen. Nem bánom én, ha vére nincs is. Te megint a plánum országába jársz. Hey, Csicsó, húzz el nótámat! Hey, erosion! Maga legszebb ékesség. Maga parancsolta neki? És ha én? Te Lucánál vagy. Már bizonyos, Lidi megtetszett neki. Lidi más szerencsét érdemel. Ő most összezendült kedvesével, s ilyenkor az ember bosszúságból is más szeret. Úgy? Most csak lassan, okosan induljunk el, és plánumon el nem dőlhet.
akkor ebben megállapodtunk. Na. Ennek van már keresztje. És William Hallból is segítene fogja a plánomat. Édes bácsikám, most találkoztam Mokár úrral. Hála Istennek, nem kerülünk egymásnak. Úgy jöttem. Bocsásson meg, ha csak egy pillanatig is kételkedni tudtam jó időre. Bácsi minden öröm forrása, minden jóság kútfeje. Csak forrás tengeré lesz, ha szót fogadsz. De, Liki, nem látod a grúf minő gondolkodó? Tudod-e, ha szól is mindig téged említ? Érted, mi az? Nem titém, édes bácsikám. Megmondom hát én. A gróf téged szeret. Ja. Boldog Lidi, édes lehányom! Én kérlek, parancsolom! Torkolódj a gróf körül. Mutasd meg, hogy bármi nagy úrhoz beillenél. Mutasd meg eszedet! Őszintén nyeltek el a szemeidet. Hagyd magad elnyeletni. Ha keres, hagyd magad feltaláltatni. A szívéről szól, dőjél el. Édes bácsikám! Szólt se! Tudod, mi keményen veszem, ha felteszek valamit. Láthatatos legyen az ember. Én az vagyok, de bácsi mindúttalan változik. Előbb mokál... Mostról van szó! Én úgy akarom, s vége. Sem szólhatok, mindig az asszonyság körül van. Lássa legalább, hogy én gondolkodom róla. Az igaz szerelem zajtalan, mint a valódi elkövetés. Igen, bölcsön. Lina, Lina, te csak a világot szeret. Mi szánalmas teremtmény az új asszony, mely a kívánattal egyszer s mint hódolatot megképviselte. Igen, bölcsön. Léna, Léna, te zajgó hódolatban eléd a tiszteltetést. Úgy, itt álljon egy nyilvános nyitott. Most eletve a vét a fába vissza, most ne felejts el megkoszorítom. Tudom, örömmel akad meg rajta szemet. Én őt szerettem. És emberismeretem is sok elhalványodott mellette, mert őt vígnak tartanám. De nem könnyen minden. Mi más az ártatlanság? Úgy sejtem, titkon vonzódik hozzám. Nála a szerelem még ismeretlen vendég, úgyhogy nem is kell. Ó, jaj! Megtettem kezemet. Csak hogy a betikit, most kocsolunk rája. Mit hallok? Lidék nővel. Kezdem érzi, Istenem. Semmit, gróf úr. Vélesen egy szálka sértett meg. Mutassa, kérem. Semmi, semmi. Csak miért osztassék olvasni. Igen szép könyv lehet. Én tüzet állapok. Nem. Kire? Miért van a panik? Van a panik annyira? Engedj egy megkérdezzem. Mi ez? Valóban elvetű. Lidi, Edolgon sértette meg gyengébb ujjait? Megmondom, együtt minden tartnak csát.
Igen, örvendetes. Én nevem első betélyek. Minden fáj tettésére van. Már közölt. Valóban nagy divata jött az ismerettség. Ezen kendőt sokért nem adnám. Maradjon emlékre szép órán. Szép óra. Aki tőlem számozott. Igen, szép Lidi, forráshoz. A hideg víz igen fog használni. A gróf nevének első betűjét említ, és itt van. Ott van! Láttad, fiam, hallottad? Én elég megmondhattam volna, Lidi megvallám. Mit vallott, Lidi, mit? Csak ne nézz, hogy mordul. Ez igen természetes. A gróf gazdag? Tud érezni? Lidinek éjszaktan, de jut neked is. Ó, asszony szép. Másnap más imádó. Hiszen csak most is mentem meg. Ne bántam. Gyere keblembe, te szép hadnagy. Sírd ki magad, ha nem szégyelled. Aztán figyelmez reám. Jobbat szerzek. Miut hallhatok, ha Lidit elveszték? Fiam, szép fiam. Belég fiú vagy, csak hogy pénze nincsen. Elke, azért is bosszult meg magadat. Üsd tábort a szép özvegy körül. Vidd meg mindazon portélyon, melyekkel ti katonák az asszonyokat rontjátok. Hogy mondhat ilyesmi édesatyám, időn tudja, mi bossza? Úgy jó. Az összegy is bosszankodik, indulatban van. Ilyenkor a legokosabb asszony is gyermek. Vedd körül, vizelkedj neki, tűrd el szeszélyeit, s ha részt vesz, röpülj egyenes szívébe. Fiatalságot beszél helyetted, téved jó instancia. Mia, szép fia. Tudod mi az? Fél uradalom. Hogy bugrál szíved, he? Hogy gondolhat ilyes édesatyám? Hát miért volnék atyát, ha nem gondolnék szerencsére? Nem vagy vérem, ha ellenemre cselekszel. Az özvegy szép, fiatal és készpénz. Édesatyám folyton új meg új plánokat kovol. Engem nevene tárgyalom és eszköz. Mindenemből kitagadva, ha ellenemre cselekszel! Alattomban majd én is dolgozom. Ezzel menjünk, itt jön utca. És mit mondjuk ennek? Köszönöm szép uram! Belácsos ném uradságra hivatott. Mindenben is a legjobb, melyet fog régen. Igen, igen. Ezzel menjünk. Tessék leülni! Gyere! Szomszéd uram, te vele engem zavarba ejtett, és maga is szólta. Félre beszél? Hát igen, igen. Én kívántam, én akartam. Hogy van, édes kisasszony? Mit vagy a gazdaság? Sok báránya van már? Milyen szép? Tűrhetőre. Csúdalom itthon van a szabadságban. Ne ilyen meg ettől fölmentem. Örvendek, amit őségos azt mondja, hogy egészségben látok. Nézem, hogy nincs édes mondani, hogy felesen, hogy megismerkedett. Meg ismertem volna, meg pedig együtt veletek. Mi nevekedtünk együtt, de nem semmi. Kisebbre a szép kisasszony, túl jó kisasszony. Csintalan szomszéd magam. Ha tetszik, bekísérem a kisasszony. Már voltam az asszonyságnál, előbb úti ruhámtól kell megvárnom. Szomszéd uram, nyugság, körülmény és a gróf összekeveres. Nem szolgálok. Majd később. Ezen úti köntös terhére van. Fiam, kisebbre a kastélyban a kisasszony. Hát dolgunk irány, mikor lesz szerencsém? Máskor. Elvárom. Kedves hadnagy úr.
hirtelenkedtem, de már csak ennek is alárok valakit. Sőt, akarom, hogy lássa, mi kevéssé érdekel a felvontott ügy.
reám csaptam, mint a saját gőgét sértse. Ha itt is végtársaság van, bennem a legvívabb talál. De ne véld rám, hogy ez bosszú legyen. Ó, nem. Édes Lina, nekem kedvem volna, hogy mentegetni. Veszkelél. Mert tud meg, Lomba, hogy igen hívem velem. S megsukta, mi is szívesen látja. Azért költözik a kerti házból, hogy családjátékát annál biztosabban lehessen. Ah, Vilma, nem hittem, hogy a falukat így érzése lássad. Okány! Szívesen látom. Az inspektor már bejelenti. Vilma, fejem fele van, magam akarnék maradni. Fogadd el. Nehéz állapot szerelmesek között íráskodni. Minden gyanú, minden vélemény való náluk, és ami való, nem látják. Jó napot! Hallottam nagy csád érkezését. És így jó szomszéd magam is beköszöntött. Míg az öreg tekintetesért, a fiatalabb szomszédok elől dugva volt nagy csád. Nem, de jobb az özvegység. Most öreg kérő, ne kocogja! Csupa őszinteség. Foglaljon helyet, Mokány úr. Nem vagyok fáradt. De ha egész nap az erdőt járok, hogy jó, kiagarászom magamat, aztán hazajövök. Akkor esik jól az ülés. Akkor nekivetkezem egy kancsóbor mellé. Hallom, a nagy gazda, Mokány úr. Ha nem is velem írja a pénzt, azért könyökig sem kell turkálnom zsebembe, hogy valamit lehessen. De tudja, nagycsád, miért jöttem? Ha megmondja, Mokány úr. Nagycsád inspektor a nagykófén. Hogy? Társa nagycsád, csíros húga van, el akarta velem vétetni, mert nem pattant házasodni. De tudja, patvar ismét lebeszélt. Igaz, a lánynak se igény kellettem, azonban egy más, én emelettebb lányt ajánlott, kinek belült már a fejjel ágyat. És Mokány úr oly hamar kész volt a cseréje. És üdön neki, már csak megnézem ezt is. Hát csak ugye elszállásból házasodik. Víz, én nem sokat turbékolok. Végem az azt mondja, segédnek költ, és nem sóhajtozónak. Nagyon bölcs. De ábrándozás nélkül is lehet fel. Úgy is akar? Pedig az ajánlott oldalborda itt van a kastélyban. Nagycsát, a társalkodónője, Vilma. Értelek, nagycsád? Daniel úr? Jaj, kérem, a válaszom, mentsem fel. De a főkötőt csak elbírja. Jaj, kérem, kérem, igen, furcsán kezd gyóntatni. Mondja meg. Rendes lány ez a Vilma, meg annak a lombainak nem hiszek. Tökran fordít hátat az igazságnak. Mondja meg. Jó lány ez a Vilma. Mokány úr igen sokat akar tudni. Ne menjen, nagycsád! A rossz lányt ott hagyjuk a papírnél. Én pedig ilyes kérdésekre a papírhez utasítom. Beszélj vele, ha tudsz. Ármányosan az a fehér cserét. Összetartani, és mit érteni egymástól. De ezt az embert ismerni? Maga Vilma, kökény szemű angyalom. Isten hozta Mokány úr. De eltaláltam, ezért csak helyén itt. Mentől tovább nézem, annál inkább szúrta a szívemet. Ennyi szépségre büszke lehetni. Gyert, nézzük egymást. Add kincsem, ha kell szerető. Itt áll egy! Tudom, hogy neked tetszel? Úgy, úgy, csak süsd rá, azt a kín, állunk kedvéért! Te tartod, te! Beszéljünk egyebet, Mokám! De csak ebben maradjunk! Közeledsz, szépen kérlek! Mokám úr csalódik.
Hát mely meg nem csak, én nem értek ahhoz. Hald, én földesön vagyok. Jószágon szem magamnál. Egyecském akarsz tenni? Csak te. Rajta, szaporán. Igen. Csak távolnak tessék maradni. De én? A levegőt is kiszolj szerám közül. És mindjárt is várjál. Milyen szaposkodás? Jár, úgyis tudom, nem egy színedől. Gyer! Visszamondom! Hé, Péter! Filma! Csodosság! Időzavar van vele. Ennek az úrnak különös módja van ismerettséget kezdeni. Nagy Isten! Nem remélem, hogy megbántott a nagyságodat. Veritek félre a harangot? Ó, bizony. Mint ahol vétek volna, az emberek arra való lájt úgy. Igazán megkér. Mitől ronda beszél ez már megint? Fokányúr eltévedt. Ez az asszonyság körödi tanácsosné. Ej, füles bagoly, hát hol volt szemed? De Károly tanácsosné. De hát maga az oka miért olyan szép? Elkemre mondom. Nem, semmit sem szólok. Erdény jut neki. Azért ajánlom magam. Engedelmet, nagyságos asszony, ennek én voltam ártatlan oka. Vilmát ajánlottam neki. Különben az egész vidéket már összehívtam, hogy gyülekeznek. Addig is, ha a társaságot óhajt, Elek fiam rendelkezésére. Szívesen veszem. A katonának sokat láttak, hallottak, ami a keskeny körbeszorult asszony részvédét megjeleníti. Minden esetre, amit itt teszek, szívesen látom a Vilmát. Nagyságos asszony! Mi jó hír, Tamás? Zöldséget hoztam meg. Panaszom is van. Panasz? Kisasszony, minden virágimat összetép. De a grófnagysága azt megengedte neki. Most a párnak egy kicsit, és ki tudja, minő figurákat metél rájuk. Nem átalja az emberek szemét. Tudom, nagyságnak is szólása van a kerthez. Bár most a gróf... Hallgasson, Kent! Én nem szeretem az árulkodó cserébe. De a kár! Nem a Kent gondja, ha a gróf úr megengedte. Távozzunk! A Manó érti ezeket. Hallja, megdicsérnék az ember, míg elhordja. Minden könnyelműség. Már a pornak nyelve is megakad bennük. Ezen balfoglalatosság lehet oka, hogy a leánynálom még nem is mutattam a lát. Lombai? Miért reggel ilyen? Rendetlenséget. Én örömest haragudnám, de a gróf. Szívembe szorítom azt a rosszat, amit. Hallottam gyöngyösség. Kárhozatos merészség. Mire vetemelik a véletlen fiatalság? Magam kérdezik. Valóban jó tesz, nagyság. Így szem előtt elpirul az illetlenség. Kiragadom a csávítók alját. Nagycsád erkölcsét újra felépül az eltévedet. Legyek, legyen kis így. Szabad. Szint úgy az ifjú. De nekem gondot állt.
mert Lidi is egészen elváltozott. Szegény lány egészen oda van. Úgy él, mintha álmodnék, és mindig felrettenne. Valóban? Már én a így szíved bírna. Édes bácsikám, a rámbított dolgot elvégeztem a kerti ház a legjobb rendben. Kedves lényeg, én annyi hálával tartozom színes szorgalmáért. Bátyám érdeme, én csak ezt közem alig. Húgom, azért a szerénységnek is van határa. Lásd, a gróf úr megelégszik. Ha mit látod? Lidi az asszonyság fiam van. Most így saját szemednek. Jó lány, hűség. A hab állandó terállam. Nem remélni, szerencse nagyságulat itt látom. Változás. Úgy tapasztalom az életem új szintvál. A szép természet engem is kiragadott a szorító városból, de csak a szép természet. Ó, nem kétlen. Ez oly türelmes szó, mely mindent szárnyal. De a könnyen érző szív gyakran azt egy alapja felveli. Ezzel az ifjú férfi. Könnyű ott a szívnek a választása, ahol a szem mindenek csak a külség. Már forra kell a lép. Csak olajat a tüze. Lili húgom, nagyságos asszony. Csinosan hűz fel, mióta nem láttam. Hogy eddig köteles tiszteletemet elmulasztottam, bátyám óhajára a gróf szobáját. Semmi mentséget, édes leányom. Így tüzes szemek ellenséget legudvariasságnak. Nem a kertész dolgozik ott? Tamás! Ez az öreg szárnyra fáradt. Melyik az a boldog fa, melyik az előrendítettem? Itt áll, nagyságos asszonyom. Ha elszárad, annak oka nem én vagyok. Valóban. Elvető. S ne felejtsd. A régi aranykor ártágiai érzelgés együgyület egyszerűs. Hadnagy úr, mi mulattatja a Hú, kérem nagyságodat, a méregdúja elejött. Lidi, édes leányom, felőlem játszhatol, de óv magad a kettősrát. Nem tudom, mi ötlése, játékszerzője, de csekésége miatt kíméleskedtem. Kár is volt, ha így pásztori életcsonkulást szenvednem. Azért nem is ellenzem, sőt, megvallom, magamnak is mulatságot szolgál. Ki a mulatságot úgy kedveli, mint nagyság. Az bizonyára minden tárgyban is felelősz. De mástól sem égben. Sőt, mindenitek oly nyugodt elmét s megelégedést kívánok, mint amilyen nem magam is. Megfogtam itt ezt is. Milyen te is betolulat? Csak a részlét nagyság jó kedvét dolgokat. Nagyság neheztelre. Tudom, gondatlanság rendben semmilyen kedves. Ha nem szólsz is, tudom, mi nehéz a gondolkodás a te éveid. Azért elég is a tárgyról. Az idő majd vettem. Gróf úr, ajánlom adok. Már mindent tudok. Szegény Lidi, most értem, de édes gondolom ezt rá, hogy sérelmét örömmé változtassam. Ken, most is itt áll. Jó kezdem volna kérdet előzni. Takarodj egy kezdet! Rombai! Ezentúl a jószág igazgatása ketté szakad. Azért nemtől hamarabb számra átkölcs a tiszteket. Maga meg döntse el, melyik részt követendi. Én minden esetre nagyságodé vagyok. Én pedig alkalmat keresek hűségét megszolgálni. Várom, hogy kíván van. Köszönöm.
parancsoljon nagyság, bármit kíván készségemet fel nem bújja. Előre bocsátom, nem kíváncsiság, hanem tiszta részvét fordulni. Lássa van, nagy úr, én kedvelem a végember, tám, mivel magam is ott vagyok. Engedelmet, de én itt az ellenkezőt hiszem. Legalább jól elhagyta nagysád a város. Többször oly komoly, gondolkodik. Igen, néha. Csak úgy. Csak az, hogy szeszély, melytől sokat el kell szenvedni. Azon felül nem saját ügyemet szándékom futatni, hanem hazudni. Én úgy veszem észre, hogy maga, hogy tételítő. Szomorú. Én csak néha. Igen, olykor. Engedem. Ha tetszik szíves tanácsomat követni, hagyjon fel a képtelen rúgsongással, mert a szép jelen csak a vígat koszorúzza. Az én jelenem öröntelen, mint a benső. Ó, nagyságos asszony, ha tudná... Eleget tudok. Azért a barátság. Érti? A barátság mondatja vélem, hogy váljon meg oly ábrándozó gondolatoktól, melyek soha nem valósulnak. Kegyes szóval gyújtja nagyság a mérget. De ha bajomat már sejti nagysáll, tehát nem is hitkolom tovább. Igaz, én szeretem. Elég. Elég, ne tovább. És a kérésemet méltatja, egy szót se többi a szerelemből. Lehetetlen, hogy nagysáll érzetemet kárhoztassa. Azt nem tehetem. De a bajnok előbb győz magán, aztán az ellensége. Lássa, hogy a barátság nemes érzés. Tartósabb örömetár, mint az indulat, mely csak a szív hangván üdvét. S hogy én barátnője vagyok, itt kezdem. És én ezen kezdet tiszta szívvel zárom mai könyvhoz. Örülj, örvendes szívem, kész a paktunk készfogás és a többi. Kedves nagyságos asszony, én úgy el vagyok telve érzelemmel. Igen, sok jó. A vendégek már gyülekeztek. Menjenek csak előre, tüskét megyek magam is. Jó, miért nincs elemének így szíve? Csalva. Hízelkedve sugallott, hogy nem vagyok jó. Szemeiben tüzesen sugárzott vissza, s mégis, nem, te is csalfa vagy, csak önszeretetemnek majd. Nem hiszek többé. Helyesen, Nina, a legjobb társaságban vagy. Például vagyok. Mindenem a tükröddel, mint költemény nélkül belenézhetsz. Vilma, nézd meg asszony szemmel. Szebben Nina. Nevét, hogy a való elrettentsen, a tapasztalás már érzetében. Ó, igaz virág szemei, én neked adnám az aranyalmát. És elevírne. De az vigasztal, hogy még nála ifjabb szemek is ellenkeztek. De mi vitt erre a gondolatra? Én gyűlölök minden hasonlítás. Elevír új választása, és egy szív, mely titkon itt is érte. Egy szív, mely csendes bú, s elfoltott indulattal kívánja érzetét eltávolítani. El, az inspektor fia. Mióta itt vagyok, gyakran van körülöttem, s némely akaratja ellen kitört sóhajtása elárul a belsejét. De... rád minél nyugodtan nézek az életbe, én észre sem vettem. Reményét elfolytam ugyan. De Márti, nem távolítám el magamtól, mert ártatlan eszköznek tartom, de tudni minden illetőségkel. Jól tudod, szépség sportéból áll minden hatóságunk. Ha elemű szerelméből még egy szikra maradt, azt a fétégenség felkezik. De ne véd el, hogy újra elfogadjon. Ó, ne! Majd ha megkér, este fel, ostromol, dühödik, akkor én majd hidegen mondom fel azt a szövetséget, melyet oly forróan kötnék. Ezen kis bosszúval nem a méltóságának tartozom.
kedves az engem mulas? Ő vendégem is, nem egyik. Ha egyébben gondol, úgy csak úgy. Jel. Formára, palota, játék, beszél mindenütt. Lili csak egy szóra, vagy mit is? Hogy nézett a grófnő Lilit megpillantál? Reális aggattam, boldog úgy feleségemnek minden gyöngyét, gyűrűit, tűnt. Lil már csak egy szóra kérettem. Ő biztos a némely gyönge órának. Az asszonság szerint. És egy jókor ejtett szó mennyit tesz, tudom magamról. Őt meg kell nyelven ügyennek. Ha másképp nem megy, magam veszem el. Hozzám csak eljön. Miért is ne? Az inspektor még belépni. Időm még csintalankodni. Ne vonának képemet. Fél század régi belőlük. Azért sokat kell mosolyognom, hogy az idő bélyegét elakarjam. Itt nem is bekörülök, és a tükörnél. Mi nő hiúság ez? Nem hiúság, gondosság. Leány szemmel néztem a tükörbe, hogy meglássam, mit mutat. No, és megelégedett vele. Félj meddig. Itt a férfi szépsége, itt ereje, itt dicsősége. A kisasszony ott felül van. Csak nem valamit lánunk van. De abban! Mert Mokrány úr szép kezét lány. Milyen a derék úr? Nem, de jó ember? Hát legalábbis súlyos. Mert az imént valami szépet akart mondani, és amit meghajtja magát, majd elütött a fejemet. Azt a hajadóság teszi, ilyes főkötőben nem történik. Azért csak lássam hozzá a kisasszony. Hát remény. Ne, csak valóságot ne kérjen. Tehát kossára levesztel? Amint tetszik. Én megyek. Nem hív vissza? Nem. Tehát visszajövök. A kisasszonynak Mokány urat nem szíveleti. Van más emberem, ki nem sokára lábához fekszik, hogy karjába mehessen. Azért csak határoz el magát a kisasszony. Mit akarod a szakos márul? Nem tudom. Talán még ő maga se tudja. Másképp miféle ember? Olyan úr ez, akinek minden tetszik, de kiváltjék maga. Minden nemzethez tart, még sincs nemzetem. Nagy a vallás, az nem hiteles. Viva! Jó lesz utcának! Szervusz, ismerj a szervusz! Mindent összeadnak ide előtt talán. Vilma, jó, hogy találok. Minden mesterségem szégyent hallott. Mi hába itt annyira? Ha láttad volna a grófot, mint enyelget Lidivel, mint csüggött rajta, mint a szemétől elmúlna a világ. Rám csak oldalast pillantott. Ah, Vilma, nem tűrhetnék tovább. Távoznom kellett. Sőt, én az imént azt vettem észre, hogy rukva mindig kísér szemeimre. Ó, nem. Ha tette is, csak gúny volt tette. A szólt is vajos volt. Ah, Vilma, ő tőlem örökre elszakadt. És szívem utána szakadt, mert mit tagadja. Még most is szeretem.
minden hős akar lenni és fegyverét elejteni. De én lemondom. Gyűlölöm. Úgy gyűlölöm, mint ember még nem gyűlöltetett. Lássa, mi a megbántott szerelem. Én mi leszek? Vigy, mint a boldog mennyasszony. Ach, hülyém, ha én megbetegszem. Hát, te elmentél hamis játékot tűzni, és magad legyen féltéken. Győzd meg magadat. Hidet teremtmény. Nem. Én nem akarom meggyőzni magamat. Inkább szenvedek. Mert a szerelemnek még a fájdalom is édes. De egy szót se tudni vele. Nyugodt leszek, mint a sík. Nem is értem, hogy gyertek így. Van a szobádban, majd én kimentelek. Nem. Sejthetnék miért is csak örülök diadalmának. Csak az első harc félelmes. Én visszamegyek. Jel, csodát fogod nyugalmat. Ó, én is tudok ám erősen. Vissza. Vissza a célozott szépen. Nincs rögtön odabent, tudsz a folydó kérdez. Itt kint jobban lehet gondolkodni. Lámumaimat szerveztem. Jó van. Te vagy magán? Miért csabálod fejed? Mindig csinyedő. Sajtás. Mondom, hogy mulatság dúl. Minden pár más jelentve volt. Bábel tornyú készül. Hogy mondod, némelyik a hazai csak úgy törik, mint a csorba kaszlaszecskát. Mi az úgy szokás. Sok úgy véli, hogyha idegen nyelven rosszul beszél, okosabb, mintha magyarul jól szólna. Aztán száraz mulatság ez. Bort se láttam, pedig engem a herpaté fő nem melegít. Dohányozni sem szabad, kukkot ér az Andino dánon. Nem mindenki kedveli a dohány füstötte pusztai virág. Tudod-e, hogy dolgod rosszul ütött ki? Rémát megöpelted. Víz a reverencia rosszul ütött ki, de nem is értek én ahhoz. Kosarat kapsz. Azért nekem Guimával új támogom van. Elő a titkokkal, mint a papúga. Hát neked kosarat adni? Töltsd meg 20-assal, és vidd máshoz. Vigasztod magad, ahogy tudod. Dohány érmények, aztán búsüljön, aki akar. Mint nézett a szeme az ifjúra, jele csak hódolóban. Szeretem, még forró vérem vallja, de indulatomhoz hasonló legyen győzelem. Ó, férfi, férfi, remeke a csalfaságnak, gyöngen el vércalakban. Egy mosolygásra vált. Hány fölütköztem elekbe vérvén szóra. Maga jó, szerint,
vendég az, mert magára gyújtja házát. Nem értem a gróf ura. Boldog, mint nem ért. Míg édes csalódásuk ringatják. Bizony én már kinőttem ebből a boldogságból, mert higgyel, több kár, mint nyereség. Feltetlen állni a magam. Magam is egy időtől fogva kellene érteni. Értem. Maga szeret. És nem úgy szeretik, mint ezt kérdem. Ó, gróf úr. Kellene itt a sok szó, de higgyel, hű barátja vagyok, és bármi áldozat. Közború szent. Így jár, Lidi. Édes örömmel táplál kedves ismerhetség. Mint Andalgon. Így jól esik ezt már. Miért adta a látvány? Az úr itt áll, és ezt eltűri? Nem elég rá egy felnevelni. Erkölcsöt is szükség önteni lelkébe. Már is készül. A minő tekintet volt ez. Megvető büszkeség éget benne. Tám még ő akarja megbántottat játszani? De így van ez. Így képtelenségre vezet a csapodás szín. Lombai úr, szól. Elek. De úgy utcásan nézd, pedig nekem több okom volna haladra. Elhiszem, mert éppen rosszkor esett jövetem. Ami engem illeti, éppen eleget láttam, hallottam, hogy ezen túl legalább a kétkedéstől bent legyek. Ha szemeim nem olyan ígérők is, mint a gazdag özvegyé, azért szinte jól látnak, és meggyőződtek róla, hogy a szegény lány szükségre számot ne tartson. Nem szükséges leplezned érzetedet. Én tudom, hogy a gazdag gróffal nem mérkőzhetem. Pontosan eljárok, bocságos uram. Számot tart. Később itt lesz a dugosban, ha mit szeretsz, jöjj el. Nem jövök. Nincs a sok a gyermekek. Lidi, nincs egyéb dolgod? Elvárlak. Elvárlak. Gyer az asszonyokhoz, mulasd őket. Mert boldog ember is vagy. Ma holnap ural a vidék. Hát papírtokat akarja visszaváltani. Abból semmi sem lesz. Most leállnak keresem. Mondja meg a ragyom, egyszerűen mit a kis szemről és Lila. Csak ne edetesse magát, azt a ma kis értelette. Úgy. De hát többet tud, mint én. Összezendő. Csintalan maga. Mi tud hagynáinkát? Nekem vízvást megmondhatja, én titokkarró vagyok. Sok itt már el. Az egész vidék titka nálam van el. Hát, tessék az inspektort megkérdezni. Az mindent. Most az ember majd napig keresem, mint egy gombos tűn. Először is jó szíve legyen. Hát az én szívem jó-e?
nem jó, mint a csendes eső. De az embernek nem illik magát dicsérni. Én sokat elveszi a rendjét. Szeretném. Hát, ne legyen farkos. Eszem a szívét. Hollangolyból legyen, aki csak sült alakra bánt. Akkor ugrik, ha megugatják. Akkor üti össze a bokáját, ha hideg lelő. Ez nem áll meg. Ne legyen káromkodni. Láncos dobogó. Nem mindig az igaz, de az ember osszúságába valamit visszahaszt, azért nem rossz. Ne legyen iszákos. Engem nincs, megiszom volt. Jó kedven duzzad, jó barátok, ezt én bíza neki ülök. De a részeg ember csúlya, fogj magam csúlya. Ne esküdjék minden szót. Engem úgy. Kicsit. Nem szabad. Az igaz. Rossz szokás, Isten bizony. Édes lelkem, rosszul állok fel. Ezt még mondom, én bennem. Haj, mi sok van ám, is ezt mondom. Az legjobb, hogy elismeri. Én pedig őszintén megvallom, én akarom is ezt mondom. De most már csak arra kérem, hogy adasson meg nekem. Oda-haza ilyenkor végig. Cserékeim és marhaim, itt a vacsoránál ülök. Szívesen. Tessék követni. Én most harapszom magamra. Pedig ha a jövő hét esztendőre meg nem változom már, mert igen, ezt más sem tett előre. Csak bennem kérőjét.
menjen, szomszéd uram, ne pirítson az ártatlanságra. Báró Kincs? Báró? Aranyom, Báró Kincsi? Az a finom, udvarias, elegáns, szép, elvés, kellemes bács, mulatságos fiatalember. És Báró? Ki mondta? Mit mondott? Hogyan mondta? Mikor mondta? Jaj, szomszéd uram, a Füle Tamás világon is hűség kérte. Röviden, ő szép kezdő talán. Hisz, még magát kívántál meg. Miért nem szól? Szólni kell az embernek, hogy megértsék. Én az előszóvalék, a többi cikket maga adja elő. Csak tessék beülni a lukasba, mindjárt elküldöm. Repüljön, kedves! Ilyen a sors játéka, amit soká megtagadott, egyszerre adja meg. A lukasba hát. Megszólíták ezeket, a lapos nem visszanyomta. Most de majd itt a alumi megyek. Mit bűsz, Szegi? Mégis igen szép, hogy eljöttél.
Amint a dolog áll, köztünk ez utolsó titok legyen. Mi szólásod van? Magadtól hagytam hallani. Igaz-e, hogy én át szereted? Rég kérdeztem volna, de többnyire a kastélyban halál. Engem pedig atyád öltött a grófot tisztelem. Igen, a grófot. Kinek nevét vésegetted a fákba? Én a te nevedet véstem a fába. Nem tegyek róla, hogy a gróf magára vette. Úgy van, úgy. Míg én érted etettem, de szerelmet üztél. Atyád mindent megsúgott. Nekem is őmondás, megvalom szívemből bosszankodtam. Ahogy van, de hát mind a kettőn csalódtunk. Elek, állj szemközt, nem voltál hamis? Én az asszonyságot tisztelem, becsülöm, de téged szeretem. Ő azt sejti, hogy haragcseget ajánlottam. Úgy vagyok én szinte a grófán. Akkor tehát semmi gond, ismét szemlődik. Atyád szavát hallom, majd battom. Gyere a lukat, majd odá megy. De aztán megyek. Csak egy pillanat a méltóztassék nagyságnak. Mulatni fogja, amit lát. Egy új szerelmes pár utacspa. Csak, tessék, várakozni, mindjárt egész. Én vagyok, mindesetem. Nincs semmi, semmi. Ha meg nem mozzanjatok, meg megölek benneteket. Elröpültek már. Ha tetszik, menjünk. Minek eljárt? Én így suttogást hallok. Igen, igen, de... Ilyenkor legokosabb távozni, ne tessék oda nézni. Miért vagy utalan az úr, hisz maga hitt ide? Igen, igen, megmondok tehát. Páró kényesi és luca kisasszony. Ezeket látnunk kell. Nem, nem húzni. Azt én fogom. Lidi. Lidi? És? Igen, Lidi. Nem tetszik távozni? Igen, és gróf elemény. Így hát nem háborúzom. Most vége. Egy kis sáskát! Így összeülni így világos nappal, nem? Így sötét este, áh? Nem, nem a méreg eltámít. El egymástól! Majd küzdbe ment plánumon. Ördög pokol! Lidi, téged a pincébe zárok! Elek, te velem jössz! Mindezt még meg kell kapcsolnom.
szándékomat. Számolhatok a kisasszonyra? Most erre választ nem adhatok majd később. Addig is, édes öregény, ajánlom magamat. Tesz a fő. Én itt egy egész új familiát fundálok, és én leszek a körzsek. Itt ábrándozik muskett körül. Magam is fel vagyok, mindenféle gondolattal. Otthon is dolgom van, de ez a ház, oly kellemes. És mit áll a dolga báróval? Megértve hallám édes szavaj. Ugyanis megtudom, nem tartom magam a címnek. Ő ezt a kis gödölt arcomon mindjárt észrevette, és annyi édeset tudott belőle mondani, hogy minden kell. Pedig onnan nem ámor néz ki, hanem szakulmusz. Vannak szakulmusz. Magam is voltam a gödörbe. Viszelkedő maga. Nem igazna, mégis bajos állapot. Aztalan aggódás. A kisasszonynak fősvény uratja éppen reggel fagyott. Ő ugyan elköltné mindenét. De hát báró, címertár, a kisasszony aranyozza meg. Vagy állapok? Mit tegyek? Innen kell szavarnak. Mert a báró úgy ömledezett, fogta meg a karomat a holdvilágnál. Oly gyöngén, mintha a szúnyog szár volna rá. Ezt a zsebkönyvet Linától hoztam, így folytatom, bár elősítál. És egy egész ablakot összetört. Szegény.
is rágtak. Elektridi, ez felséges. Nagyságos asszony, kérem, írtsa ezt meg! Csak menjek el dolgára. Nagyságot csak ezt úgy hagyja! Dáken, elmehet. Ne azzal törődjön, én mit csináljak? Elmehet, Ken. Menekel, mondj igazat, sigyál vize. Bírva, ez nekem oly nagy gyönyörűséget áll. Napcsát itt. Mit vétettek ezen nyíló hózsák, hogy Napcsát rájuk is íhomályt akarom? Jó is, hogy emlékeztet rájuk, Páró. Majd elmentem volna anélkül, hogy kedves illatcsokban részesülnék. Nem sinnyi még, Páró, meg városi mulatságot. Hohány sem. Ahol a természet ívirágokat tenyész, ott a mesterséges varázs foltetemmé válik. Valóban, bár úr zsonyában tartja az oka. Nem hiába a rúzsa a szerelem képe, édes, de tüskés, s arra jut, hogy ód magad a képtel hozzájuk. Aki már így boldog, mint Napcsár, annak csak illapcsák nyújtja. Bár úr, de mit is mondja, itt hagyom a szép társaságban, meglátja bár úr, a rózsakedve is gyakran olyast rejt, amit nem is kézzel. Egyetlen töltem és félek volt benne, a szerelem zsebben. Ez annyit tesz, hogy kezemből akarja fogadni a rózsákat. Mi ez? Cégula? Higgyek-e szememnek, de hiszen belém szerelmes, ez egy valóságos szerelmi vallomás. Hiába rejted el forró szerelmedet, még a városban forogtam körüle. Én voltam a titkos imádó. A lángja tiszta volt, többé el nem múlhat. Az csak nem sejti, oda pénz, hogy szükséges. Azért bizton tüntes ki ismét szívedet, azt megtesszük. Fű érzetem viszont édes jutalmítad. Bravo, bravissimo! Zálogpénz, amelyen 30 ezer aranyra megyen, a birtok jövedelméből ki nem kerül. Tehát addig kölcsön vegyünk pénzt. Én őseim birtokát magam akarom bírni. De ki adja az asszonyság? Még csak egy esztendő van hátra. Én mindent ráfogok. Édes, kedves barátom! Örülj, örvend, az én boldog vagyok. Később szolgálatjára. Mit jelent ez? Örömjék szemem. Csak egyet kérdek, nem Lina írása ez? Igen. Ó, én háromszor szerencsés! Nem háromszor, 3000-szer. Nem rajni fekszik a jó szágon? Nem értem. Olvasd és bámulj. Előbb itt lelém Linát. Ő a rózsákhoz utasított édes sóhajtással. És ezt ott lelém. Ő maga dugta oda. És mint mondtál, megtanít szeretni. Ó, ember ismeretem, most tűnik ki, hogy mindig is igazam volt. Ó, én szerencsés báró, mint élem majd világomat, egy sereg szelindeket tartok, Bárforsze vadászatot adok, igazi angol leszek. Ó, csalfa szív, neki mindegy, csak hódoló legyen. Éljen a házasság! Most nem kell betegnek lennem, ha valahol pénzt gyűjtenek mulatságra. Francia szakácsot tartok,
olasz énekesnőt, angol lovászt, mindenféle nemzetet. A magyar föld csak pénzt adjon. Félre hát, szerelem, megvetés foglald el helyét, amíg az ifjút választotta volna, de ehhez csak a gőg. Ne szomorkodjál, barátom! Ó, nem. Ha valaki téged kívánok neki. Édes, kedves barátom, minő részvény? Igen, téged. Büntesse magát veled. Téged büntet? Miért voltál ő pedant? Most komposzesszorod leszek. De én a gazdaságomat másképp intézem. Külföldről hozok tiszteket. De azonban csak jó barátok magadunk. Ez sok. A világ megfordult, és minden dolgával bolondhoz szegődött. Mindjárt megjelenek.
se baj. Az asszonyság mindent magára vállalt. Ezért nem kell bujkálnunk, ha szólni akarunk egymással. Engem is biztosít az asszonyság, jó, hogy kegyes. Majd néznek pajtásaim, ha így szép feleséget hozok. Ó, Lili, te enyém. És ezen csókkal mátkán már amatlak. Valamit egy csinkala mellett. Hogyan megcáfolod a drogember ismeretét? Ő azt kérje, azt sem tudom, mi az a csók, pedig hány évig már. Így jön maga. Itt hagylak véle, bízd rá, hogy ő is szóljon atyámmal. Mindjárt megszemélyik, az én állapotomban nem is csodálnám. Lili, kedves Lili, éppen kereselem, magával nem csalódtam. Én láttam. Ah, tehát meglátta a gróf úr, hogy most... Szerelem olyan, mint a nap. Még a vak is érzi. Tudom, nagyszer nem kárhoz. Ki tehetné? Ez oly érzés, mely a újonja akaratunkat. Lássa, nagyságos uram, együtt neveltetünk, és már gyermekként szeretjük egymást. Mit beszél, kedvesem? Mi nem neveltetnénk együtt. Elekről szólok. De mi lesz jó meg nagyságodat, hiszen mikor mondta, hogy a szívemben nézett? Tehát elek. Jól van, jól. Igen. Tudom már. Elek. Rettentő csalódás. Szégyellem, hogy fejem van. Nem remélem, hogy megbántottam, gróf urat. Miért nem szólt mindjárt? Midőn? Ördögés pakol. Hogy megjártam? Én nagyság pártfogásától hajtam meg. Ó, szívesen! Minden jót kívánok. Jó egészséget, édesügyünk. Szép ártatlanság. Végre egy buta nevezett először. Sajnálom, ha... Hol nem szükség? Nem vágyom sajnálatra. Ajánlom magam. Szomorú dolog. Úgy látom, mi egymást visszásomért. Nem. Tovább itt nem maradhatok. Minden szem egy pokotra eljár. El innen. Mindjárt el. Vendégek nagy része már útra kell. Nem sokára magunkban maradunk. És őszintén szólván, óhajtom is már csak. Nagyságos asszony! Újságot hozom. Csak röviden. Gróf Elemér útra készül. Éppen most voltott le, hogy sajnálni akartam távozását. Útra? És mindjárt. Szolgálj, hanyat honnan futok. Kennek mindig olyan különös újságjai vannak. Nem is értem, mi gondja Kennek arra, amit a gróf úr cselekszik? Csak jelenteni akartam. Kenn a kertutálláson. Takarodjék, Kenn! És többé nem utassa magát a szemem előtt. Ugyan mit cselekedtem, nagyság, hogy engem folyton csak bántanak? Kennék pattog! Tüsnék ki szobámból, házamból! Léna, téged ez az út rossz kertre hozott. Igen. Nem! Csak meglepődtem. Vilma, már egy levegőt sem akar velem szívni. Lehet, hogy a forró szerelem így elhidegüljön? Mégis rosszul tettem idő, mások hódolatiban akartam félni. Vilma, most érzem csak. A szerelem egyben lehet csak boldog. Lina! Én lábainál fekszik a legboldogabb halandó. A gózsa kiadta titkát. Lángom tiszta volt és igaz. Már csak jutalma van még hátva, én kedves saját írásra. Valóban, az én írásom. De kérem, váró urat, játéktól most esik. Ne tagadj be, kedves! Én szívét elnyelém! Örök réget, boldogság, üdvösséget! Elemény!
kérek, hogyha egy pillanatra zavarom. Én búcsúzni jöttem. És utolsó szavam boldogság kívánás ezen új ügyhez. Csalódik a gróf. Valamint a bárom is. Ki által ilyenkor az ember zavarni? Az okos ilyenkor behunja a szemét. Csak maradj ma. Én vagyok itt magam az ügyenek. Amint értém, zálogos birtokát visszakívánja. És én ezt visszálkodás nélkül idő előtt kijön. Csak a tőkepénznek kamatját kérem, meg tudom jól kezdeni. Ezzel én is csúszom. Nina! Nina! Talán most megegyeznek. Ideje már. De mi történik itt? Mit jelent ez? Hiszen itt Ilva van. Hiába lejted le forró szerelmeden, ha lábja tiszta volt, többé el nem múlhat. Tudom már! Luca egy zsebkönyvet vitt el asszonyomtól. Ott lelézen felsen, melyet ezt áradat kiírt a gábagának. Ez bizonyosan utca ötlete volt, ő dugta a rózsába. Ezen villám, hát vigasztalnom kell. Engem úgy sem. Magamnak szerettem volna. Én, akár úgy. Legyen őszinte. Elég őket válaszol. Lomba irány, soha szándékom se volt. Ezt van a szívem. Tehát az én érdem. Azt nem mondja, nem? Különben nőtlenségem. Se nem. De igen, sem mindjárt. Nem mindjárt, hanem aztán. Eljétek is, pipiske hisz. Szemeidből látom, hogy feleségem légy. Cú, ezt meg vagyok miért? Feledve tehát minden. Gyöngnék valám, adóztanak is érte. És mostantól bizadalommal kerülhet a skódás. Helyesen. Jobb is, ha az ember őszintén kimondja a mondókáját. Nagyságos asszony, én Vilmát viszem. Mit hallod? Te is? Nincs mit várnom, nincs mit válogatnom. Először a fej beszélte rá a szívet, de most a szív is igen megemlékszik. Kokány úr, mi baráti szomszédok maradunk. Egy nap boldogítsa mindnyájunkat. Nagyságos uram! Mit akar kell? Már be van fogva. Ez az öreg mindenbe beléjavatkozik, a gróf úr nem utaz. De hát én megyek. Mit akar kell? Mit alkalmatlankodik kell? A nagyságos asszony a háztól elparancsol. Igen, az elég megharagított. Ő hozta az út hírét. Kendói öreg, és mégis úgy gyermek. Tehát itt maradjak? Csak menjen kell, de többé nem hordjon újságokat. Már csak néma maradok, mert itt szóha, nem boldogul az ember. Jó öreg, de kiállhatatlan újságaimmal. Én, itt is közelít egy hű pár. Nagyságos asszony, kegyességében bíz már. Én is hol bátor vagyok. Lidi, magában csalódtam, de azért szívbeli figyelmeztetem. Hadnagy úr, én ezentúl is megmutatom, hogy barátnője vagyok. Összeállva magam. Kedves gyermekeim! Tombai! Ó, tessék! Én Lidi kezét kérem. Atom,
Szívesen, kedves nagyságos fiam uram! Dombai? Te csak méltóztass! Én pedig elek fiának kérek áldást. Adok, tiszta örömmel adok! Mi boldog nap! Magam zárom végig. Vilma kisasszony, tudja, mit jelent ez? Így hát, minden zavar szerencsésen fejlett ki. Hallja, inspektor! Én Linával, de attól fogva éppen járok. Én meg Linával azért keres más újjahívót. De ugyanak teljes boldogságot állasztom. Elek fiának egy szép kúriát is kiválom. 200 volt földen, ahol, ha majd kivitézkedte magát, boldogan élhet. De így kívánom neki feleségét. Én pedig a házassági költségüket vállalom magamra. Én pedig komának hívok, de lánom nélkül. Egyébként sejtem már a gondolkodásait. Elfogok. Most kétséges még, ez a inskripció nem volna. Vegyetek egymást, rossz gyereket. Ha némelyeket mulatunk, lesz jutalunk annyi csalódás.